Gerinyó HD FIFA jelentkezik egy újabb videóval. Az előző két részben a FIFA 12-es Ultimate Team csapatomat elemezgettük, most azonban áttérnék a jelenlegi 13-as idei csapatomra. Ugye ez még elég képlékeny dolog, egyelőre csak itt random játékosokról beszélgetünk, túl sok összhang nincs köztük, ez elég nagy baj, de nem is velük tervezem a fejlődést, a játékot, hanem későbbiekben szeretném őket értékesíteni elég jó áron, ha összejön. Mint látjátok, itt van Rémi, a francia Marseille csatár, nagyon gyors és nagyon jó játékos. Az előző évben is jól szerepelt, és sokan kedvelték őt. Sokan, akik francia nemzetiségű csapatot csináltak, Réminek kezdőhelye volt, mint támadó ék. Egyedül is szerintem jól végzi a dolgát, ebbe a felállásba is érdemes vele foglalkozni, vagy ráépíteni a csapatot. Gervinho is nagyon jó játékos volt az előző szezonban, szerintem idén is jó lesz a srác. Ugye itt középtámadóként van betéve a csapatba, egyébként balszélső, tehát ez nem az ő posztja, főleg nem ez a formáció. De menjünk is tovább. Ja, egyébként ezt a két játékost egy kezdő alapcsomagban kaptam meg, nem abban az alapcsomagban, amiben kezdő alap bronzjátékosokat kapsz, hanem ajándékokat kaptam, három csomagot konkrétan, amikben voltak különböző játékosok, random ezüst, arany és bronz játékosok. Ebből a kettő vagy három csomagból ezt a két játékost tudtam eddig összehozni, ez a két legértékesebb játékosom egyébként eddig, ezért is vannak bent a csapatba. Egyébként az összes játékosom, akiket eddig megtartottam és még nem hirdettem meg, de a későbbiekben majd megfogom őket. Mikor elkezdtem a játékot, kaptam 2500 zsetont ajándékba. Egyébként minden nap kapok valami kisebb szösszenetet, ez nagyon jó, ez egy újítás a FIFA-ba, vagyis az Ultimate Teamben, ezek nem voltak meg előző részekben, szezonokban, viszont ez egy elég jó, elég szép gesztus az EA-től, főleg aki rengeteg pénzt rááldozott az előző Ultimate Teamekbe, és azok mind a süllyesztőbe kerültek, mivel ahogy az új szezon kezdődik, és egy új Ultimate Team veszi kezdetét, az előző Ultimate Team úgy, ahogy van, megszűnik és megy kukába, teljesen mindegy, hogy milyen csapatod volt, ha lehetett Ronaldo, Messi egy csapatban, az sem volt lényeg, ezek mind eltűntek az új évadra, ez elég nagy szívás, de ez van. A lényeg az, hogy fogtam magamat, és neki láttam játékosokat keresni, elsősorban brazil játékosokat kerestem, ezüstöket, tudtam, hogy nekem is voltak ezüst brazil csapataim, tudtam, hogy nagyon népszerűek lesznek idén is, főleg mert elég skilles játékosok. Ő egy rejtett figura, őt még nem láttam a 12-ben, viszont szerintem ő egy jó játékos, és jó áron el fog kelni. 200 zsetonért vettem, úgyhogy túl sokat nem veszíthetek rajta. Én olyan 800 zsetont, vagy talán 1000-re satszolok, annyiért el tudom majd passzolni a későbbiekben. Megjegyezném, hogy nem lehet őket még értékesíteni jó áron. Nagy haszonnal majd később lehet őket, ezért indítottam is el a webappot, mert gondoltam, majd jó áron el fogom őket adni. Ugye tudni érdemes, hogy a webapp megjelenésekor a játékosok sokkal olcsóbbak, és áron alul meg lehetett venni bizonyos játékosokat. Például ma minap láttam egy Ronaldót 300 000 zsetonért, ugye nem nagyon van játékos, akinek eddig 300 000 zseton sikerült összegyűjteni a webapp alatt, és ugye még csak ma jött ki a FIFA 13, azt tud vele játszani, aki szezonjegyet vett kb. 6-7 ezer forintos magyar áron. Én nem éltem ezzel a lehetőséggel, kivárom 28-át, és majd onnantól kezdve fogok majd ezzel foglalkozni.
Egyelőre megtartom magamnak ezeket a játékosokat, és amint kijön a játék később, sokkal nagyobb haszonnal el fogom tudni őket adni. Remit láttam 3000 zsetonért, most jelenleg a piacon szerintem 6-7 ezerért simán el fog menni, amint a játékosok majd arra fognak építkezni, vagyis arra fognak összpontosítani, hogy már most csapatot kell építeni, ugye, és mindenki az ütőképes emberkéket fogja keresni. Remi például ilyen. Úgy, mint ez a Chao, igazándiból ő olcsó lesz, az olcsó kategóriás bronzjátékos, de itt nem is ez a lényeg, hanem a haszon. Wijnaldum is például a jó játékosok közé tartozik, őt viszonylag drágában vettem 1000 zsetonért, viszont ő talán képes leszek eladni 1500 zsetonért is. Minden esetre az előző szezonban is nagyon jó játékos volt, ő azt mondja 75-ös értékelésű volt, elnézést, de egyébként idén is jónak tűnik, a srác pont ezért vettem meg, és Elvinyó is pont ugyanilyen srác. Van egy homloka a srácnak, azt meg kell adni, minden esetre nem is a szépségéért szeretjük, hanem a tudása miatt. Nagyon gyors és nagyon skilles játékosról beszélünk. Ő egy balszélső, úgyhogy ebbe a formációba nem is érdemes rá építkezni. Esetleg 4-3-2-1-es felosztásban, vagy felállásban. A többi játékos csak így random csomagokban találtam őket. Ők szerintem majd később olyan 4-500-as áron el fognak kelni. Rájuk nem számítok majd a következőekben. Ha csapatépítésről van szó, esetleg ha a spanyolokkal szeretnék foglalkozni, akkor talán megtartom majd őket, ezeket a kis krapekokat. Akkor van ez az ezüst játékos, őt is nagyon jó áron vettem, 500 zsetonért, ő szerintem 1000-1500-as áron el fog tudni kelni. Ő is egy rejtett zseni volt a FIFA 12-ben, ővel nagyon sokat kereskedtem az előző szezonban, és 750 zsetonnal sikerült megvenni, elnézést, és vele is egy olyan legalább 1000 zseton haszonra számítok, majd meglátjuk minden esetre. Igen, őket szeretném majd továbbiakban értékesíteni, majd meglátjuk, hogy mi lesz, és ki majd belőle. A következő epizódban beszélgetünk egy kicsit a kereskedésről, hogy ne vegyünk és hogyan vegyünk játékosokat, valamint hogy adjuk el és hogy érdemes őket megvenni, valamint hogy milyen típusú kereskedési módszereket alkalmazok és ajánlok mindenkinek. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, egy like és egy megosztás sokat segítene. Gerinyó és FIFA voltam. Peace!